A különféle betegségek leküzdése érdekében érdemes lehet utána nézni, hogy vajon milyen immunrendszer erősítő módszerek léteznek. Rengeteg életmódbeli változtatás segíthet, hogy a szervezet minél hatékonyabban gyűrje le a betegségeket, vagy növelje természetes védekező képességét. Mielőtt megmutatjuk azokat a tippeket, amelyekkel hozzájárulhatsz ahhoz, hogy természetes módszerekkel erősítsd immunrendszered, kérjük, hogy iratkozz fel csatornánkra további hasznos, egészségügyi információkért. Elegendő pihenés. Az immunitás kialakulása szorosan összefügg az egyén alvási szokásaival. A nem megfelelő vagy rossz minőségű alvás segíti a betegségekre való hajlam kialakulását. Az sem mindegy, hogy hány órát pihenünk. Egy kutatás során bebizonyították, hogy azok az emberek, akik 6 óránál kevesebbet pihennek, nagyobb valószínűséggel lesznek fogékonyabbak az egyszerűbb betegségekre, mint a megfázás, mint azok, akik 6 órát vagy annál többet alszanak. A megfelelő pihenés tehát immunrendszer erősítő hatással bír. Sőt, betegen a szervezetnek még jobban szüksége van a pihenésre, hogy felvehesse a harcot a betegségekkel szemben. Egy egészséges felnőtt számára a 7 vagy annál több alvás javasolt, míg tinédzserek esetében ez a szám 8-10 óra is lehet. Fiatalabb gyermekeknek vagy csecsemőknek a 14 óra alvás javasolt. Alvászavar esetén próbáld meg korlátozni a tévé, telefon vagy számítógép előtt töltött időt. Ezen készülékek kék fényt bocsájtanak ki, amely megzavarhatja a szervezet természetes ciklusát. Emellett fontos, hogy teljes sötétségben pihenjünk, ilyen esetekben az alvómaszk használata is megfelelő lehet, és ugyanabban az időben feküdjünk le. Több teljes értékű növényi táplálék fogyasztása. A teljes értékű növényi élelmiszerek, mint a gyümölcsök, zöldségek, diófélék, magvak és hüvelyesek, tápanyagokban és antioxidánsokban gazdagok, ennek következtében immunrendszer erősítő hatással bírnak. Az antioxidánsok segítenek csökkenteni a gyulladást a szervezetben. A krónikus gyulladás hatására számos más egészségügyi probléma is megjelenhet, mint például a szívbetegségek, Alzheimer-kór vagy bizonyos rákos megbetegedések. A növényi élelmiszerekben található rostok táplálják a belegben megtalálható egészséges baktériumok közösségét. Ennek következménye az immunitás javítása, valamint a káros kórokozók bejutásának megakadályozása az emésztőrendszeren keresztül. Az sem elhanyagolható szempont, hogy a gyümölcsök és zöldségek többféle tápanyagban gazdagok, mint a C-vitamin, amely csökkentheti a megfázás időtartamát. Egészséges zsírok fogyasztása. Az egészséges zsírok a gyulladás csökkentésével fokozhatják a szervezet kórokozókkal szembeni immunválaszát. Ezek közé tartozik az olívaolaj és a lazac. Az olívaolaj erős gyulladás csökkentő hatásának köszönhetően számos krónikus betegség, például a szívbetegségek vagy a 2-es típusú cukorbetegség elkerülhető. Sőt, segíthet a káros betegségeket okozó baktériumok és vírusok elleni küzdelemben is. Az omega-3 zsírsavak, melyek megtalálhatók a lazacban és a csiamagban, a gyulladás ellen küzdenek. Erjesztett ételek és probiotikumok. Joghurt, savanyú káposzta, kefir. Közös tulajdonságuk, hogy mind-mind gazdagok jótékony baktériumokban, más néven probiotikumokban, melyek az emésztőrendszerben találhatók. A bélbaktériumok hozzájárulnak ahhoz, hogy az immunsejtek különbséget tudjanak tenni a normál, egészséges és káros sejtek között. Természetesen amennyiben nem képes elegendő mennyiségű természetes élelmiszert fogyasztani az említettek közül, a különféle táplálékkiegészítők szedése is megfelelő lehet. Korlátozd a hozzáadott cukrok fogyasztását. A hozzáadott cukrok, valamint a finomított szénhidrátok nagy mértékben hozzájárulhatnak a túlsúlyhoz és az elhízáshoz, az elhízás pedig növelheti a különféle megbetegedések kockázatát. Ha korlátozod a hozzáadott cukrok bevitelét, visszaszoríthatod a gyulladások kialakulását, ezáltal csökkenthető a krónikus betegségek, például a 2-es típusú diabétesz kockázata. Ennek eredménye, hogy a cukorfogyasztás csökkentése immunerősítő módszernek is számít. Törekedj arra, hogy a napi cukorbeviteled ne haladja meg az 5%-ot. Ez körülbelül 2 evőkanál, azaz 25 g cukornak felel meg. Rendszeres mérsékelt testmozgás.
A hosszantartó, intenzív edzés elnyomhatja az immunrendszert, ezért javasolt a rendszeres, ám mérsékelt testmozgás, amely egészséges lendületet adhat a testnek. Tanulmányok során bebizonyosodott, hogy már egyetlen alkalommal is növelhető például a vakcinák hatékonysága a legyengült immunrendszerű embereknél. Emellett a rendszeres és mérsékelt testmozgással elősegíthető az immunsejtek rendszeres regenerálódása. Milyen testmozgást érdemes tehát elvégezned? Többek között a gyors séta, az egyenletes kerékpározás, a kocogás, az úszás, a könnyű túrázás, mind-mind remek tevékenység. Hetente legalább 150 perc mérsékelt testmozgásra kell törekedni ahhoz, hogy a szervezetünk minél egészségesebb és ellenállóbb legyen a betegségekkel szemben. Megfelelő hidratáltság. Noha a hidratáltság önmagában nem véd meg a kórokozóktól és a vírusoktól, a kiszáradás megelőzése mindenképp fontos mellékhatása. Kiszáradáskor a fejfájás, a romlott fizikai teljesítmény nem ritka tünet, sőt, az érintett hangulatára, emésztésére, valamint a szív- és veseműködésére is hatással lehet. Ennek hatására a betegségek kialakulására való hajlam növekedhet. Ahhoz, hogy megelőzzük a kiszáradást, pontosan annyi folyadékot kell inni, hogy a vizelet halványsárga legyen. Ezen kívül ügyelni kell arra is, hogy a megfelelő folyadékot, tehát vizet fogyasszunk minden nemű cukor és adalékanyag nélkül. A szervezetnek több folyadékra lehet szüksége, ha intenzíven sportolsz, fizikai munkát végzel, vagy meleg éghajlaton tartózkodsz, ezért ilyen helyzetekben mindenképp figyelj oda a szervezetedre. Stresszkezelés. A stressz és a szorongás enyhítése az egyik legfontosabb tényező, hogy immunrendszerünket erősítsük. A hosszú távú stressz csakis negatív hatásokat idéz elő. Elősegíti a gyulladás kialakulását, valamint az immunsejtek működésének egyensúlyhiányát okozhatja. Következésképpen immunrendszer erősítő hatással bír, ha a stresszt a megfelelő módon kezeljük. Meditáció, testmozgás, jóga és egyéb éberségi gyakorlatok alkalmazásával hozzájárulhatunk a szorongás enyhítéséhez. A különféle terapeuták vagy tanácsadók is segíthetnek, ha a fent felsorolt módszerek nem válnak be. Étrendkiegészítők. Természetesen az étrendkiegészítők nem csodaszerek, azonban a következő kiegészítők erősíthetik szervezeted általános immunválaszát. A C-vitamin napi 1000-2000 mg bevitelével, a felnőttek esetében 8%-kal, gyermekek esetében 14%-kal csökkentheti a megfázás időtartamát. A táplálékkiegészítők szedése azonban kezdetben nem akadályozza meg magát a megfázást. A D-vitamin hiány növelheti a megbetegedések kialakulásának kockázatát, így a pótlása ellensúlyozhatja ezt a hatást, ám ezentúl további előnnyel nem jár a szedése. A napi több mint 75 mg cink pótlása 33%-kal csökkentheti a megfázás időtartamát. A bodza csökkentheti a vírusos felső légúti fertőzések tüneteit. A fokhagyma körülbelül 30%-kal csökkentheti a megfázás kialakulását. Ahogy láthatod, a szervezet védekező képessége számos módon erősíthető, így már csak rajtad áll, hogy milyen módszerrel próbálod támogatni egészségedet. További hasznos tippekért nézd meg korábbi videónkat, és iratkozz fel csatornánkra, ha neked is szívügyed az egészség. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!